Legközelebb, mikor eljövök Endrével, akkor majd el akarok jönni, hogy magyarázz el, milyen volt tiszti szakácsnak lenni. Gyere, gyere, még egy pálinkát, mert az előbb mondtad, hogy te bírsz inni. Én nem szeretem a pálinkát. Nem szereted a pálinkát. Nem szereted a pálinkát. De megyünk most, elnézünk a házig, lássam ott, ami van. Hova akarsz menni? Elmegyek a házignak. Ja, oda hazdáltam. Éppen mondta ide a szomszéd asszony, annyi szilva volt, hogy... Hát megbeszéltük a sebbőkkel, hogy szedni fogja ő, mert mi úgyse... Akartam, hogy kérjek tőled egy vederem kompótnak. Már 3 éve nekem annyi van itt a hátul, a kerttartóján kint. 3 éve semmi sem nincs. Tudja jó Isten, hogy én nem szeretem, vagy nem szabad igyom a pálinkát, azt nem ad. Még szilvát sem. Hát láttál ilyet? Hát ezt kellett kérni, hát az menjen, vegyen, nem? Akkor most már nem tudom, még van szilva? Nem tudom, nem hiszem, hogy van. Ha még meglátod, hogy van esetleg, majd szólsz Ferinek, hogy az, hogy összedjen még valamit. A gyakotajásra valami pénzt? Semmi. Hát akkor majd jövök majd egy legközelebb tojásért, és akkor hagyok, jó? Úgy is itten jövünk. Szilva már bajosan van ott. Na, a tojásért vásárolni mondod, nem? Hát... Na, akkor azt majd legközelebb, mikor jössz, akkor veszel nekem is. Hát, na, azt mondom, mert úgy is. Jövünk mindig ide Bodóra, és kérdezzük Eliektől, hogy kitől vegyünk tojást. Nem tudom, hogy kitől, Lugosról a piacról. Én adtam eszet nektek úgy sok, hogy fogjon. Na, majd legközelebb. Na, jó van, testvér, akkor. Úgyhogy hát, ha esetleg, ha még szétnéztek, de nincs már ott, hogy lehult az atló. Várunk. Megnézem, akartam, mi van ott szőve. Akartam, mert tavaly is úgy kértem, ne anyától. Aztán már 3 éve nem volt te annyi fa szilva, hogy megkóstoljuk. Hát még ilyet, itt is már kiszáradtak, voltak itt is. Ki kell vágni a frászba majd. Vége van már. Hozom a drusbát és vágjuk ki őket. Azt jó volna, mert van akácfa is elvágni. Igen? Vannak olyan akácfa. Van, vettem egy kis drusbát, 2 kilóval. Van olyan méteres akácfák, vastag. Mennyire vastag? Vastag. Ez csak 20 centis. 20 centi egy bírja. Hát 20 centi, már nem hiszem, hogy vastagabbak. Na. De én már nem bírom elhasítni, tudod, aztán. Van nekem, ha jövök, beszélek cirkulám van, aztán nem bírom vágni, ha vastag. Úgyhogy úgy vágom, úgyhogy még azt ott elbírom vágni, de már a vastagot már nem. Na, meglátom, hogy mikor lesz az embernek ideje, és majd áthozom még. Jó? 12 darab van még olyan. Úgyhogy ha ne, 20 cent is, hát 20 centi az ennyi forma. Na, az bírja, azt hiszem vágtak még vastagabbat is azon. Azt kivé, azt kivé a drusbával. Na, ha elvágod, adok pálinkát. Ja, úgyhogy hát nem kívánom én, csak mégis hát jön valami téle, én már fázott téle. Nyáron még elmegyem valahogy. Hát hideg van télen. Télen fázott. Feri azt mondja, hogy neki nem mondom, te akkor... Úgy megfagytak a csapok, szétrobbant minden ott. Van, látod. Hát hideg nem. Van. Hát minden esetre már most nekem alkalmazkodni kell. Már bitan kezd morogni, hogy mindent ő csinálja. Mondom, ha nem akarod, mondom, szervusz világ. Én neked adok mindent, azt most mondom, pénzt elhordod, az egész nyugdíjamat mindjárt hord. Ez hogy nem olyan sok van. 800 lány körül van, de telik vele az ideje. Úgyhogy azt még azt mondja, hogy csak éljön nagyapám, még legalább 90-ig apát faszát, 90-ig. Körülbelül egy tajánlóan is egy munkát magának addig. Az. Úgyhogy hát nem bírok menni, még ha bírnék menni valahogy. Én nem bírok még, de nem nagyon merek ma olyat, mert nézd meg, mikor ilyen fiatal voltam, majdnem 200 kiló voltam, most még a pocok megvan mindig, basszak. Majdnem 200 kiló volt? Volt egy kurva, mert ott járnítam oda. Elkapott így a derékfájás a reumával. Aztán bekerültem oda a vasútkorvászba, Temesváron. Volt egy ilyen kis professzor, mint én vagyok. Már ide is volt, azt hiszem már még talán katonaságnál is volt időorvos. Azt mondja, maga diétázik? Igen. Tudja meg, hogy van diéta, szegény is, meg gazdag is. Hány disznót vág? Egyet. Maga hazudik, mert kettőt is.
De azt mondja... Hát de hányat vágott? Hát kettőt vágtam, de egyet felének kellett valami mindig. Úgyhogy... Maga eszik, mint egy disznó! Haszont. Az anyádba kurva, nem mertem most tolni, meg mondom, kilőtt a kórházba. Eszik, mint a disznó! Azt hiszi, hogy semmitől lett kövér, azt mondja, eszik, mint a disznó! Azt mondta, az anyádban. De akkor nagy jártam. Temesváron is voltam a fogyótéjáért, de nem csinált semmit. Cigarettáztam is. De. Nem ért semmit sem, még inkább híztam. Aztán meghalt a Feri, meg a feleségem, akkor olyan fene, egyel meg a bagós anyádat. Nem szíttam sokat, egy csomagot, egy 24 óra. Kivágtam a széjjel a ganéla, azóta 13 év óta én nem szívom. Hát ilyen korban már nem is kell figyelni. Szíttam. Mondom, inkább iszok egy pohár pálinkát, de most már a pálinkát sem bírom menni. Ez a baj. Binnem, bírom. Pedig most már akkor szívott. De máma is 6 fél orvosságot vettem. Úgy csinálok. Lófasz. Úgyhogy nem győzöm szedni az atomot. Az anyját bassza meg. Úgyhogy nem. Boris van itt. Minden évben tettem már, vagy 5-10 literről nem is romba. Bor. Nem, ott áll. Próbáltam, de nem megy a nos. Hát nem is az, hogy megisza, hogyha egész nap csak bort iszik részelje. Fél pohárra minden nap esetleg annyi. Nem merem. Próbáltam. Igen? Hát amilyen orvosságot szedem. Szedem az orvosságot is, meg nem vettem észre, hogy nem jó. Nem is miről, nem merem a pálinkát is. Már van 10 éves pálinkám, ezt húz ki. Az igen. Igen. 50 liter, 10 éves. Az igen. Az jó lesz. Azt a kurva anyját. Ajánljátok el a zsidónak ott a hátam megvenni. Kérdi valaki, no, majd valamilyen szerzek neki. Zsidó klencseket, aki vagy restaurántusokat vagy olyan. Uh-huh. Hány fokos? 35-ig. 35? Igen. Szilva gondolom. Nem román pálinka, magyar pálinka. Szilva, nem? Szilva. Helyen. Van 20 liter, az meg borból főztem. Pálinkát. Nem merem. Olyan, mint a konyak. Fú, na azt utána nézek én, hogy kinek kell. Na, mondom, van 100 literre. Kommendáljátok el, mondom, azt adok még jó rádomást is. Nem kell rádomást. Nem kívánom, mert csak félek, hogy megdöglök ez a kölök. Elszorul itten. Nem inni, nem mer inni is, mert csak fél, hogy beteg volt, aztán uh-huh. Szedi még ő is az orvosságot is. Az szerint, hogy nem cigarettáz, és ő nem iszik. Megint is lehet felállapodni. Az a traktor ottan te. Na melyek, megnézem a traktort. Eltérjük. Megyünk még szépen.